Központi hírművek. Ma reggel kicsit bolongós az idő, alacsonyan szállnak a sajtóviták, és arra a hírre kellett ébrednem, viszont centralizálni fogják a kormánymédiát, amit belátható következményekkel fog járni. Nem beláthatatlanokkal, azokon már túl vagyunk. Okos ember előre meg tudja mondani, milyen is lesz az a központosított mamut média, amit terveznek, és miről fog írni. De miért központosítják? Röviden azért, mert rájöttek, hogy sok csibész többet lop, mint kevés. Ha minden lakálymédium vezetője a maga feje után kötögeti a szerződéseket, elég sok pénz esik le neki a páncélozott szállítójármű platójáról, drága a mostani struktúra, nagyon drága. Ahogy a 444 fogalmaz, el lehet tenni pénzt, de úgy és annyit, amennyit fent leegyeztettél. Ha stikában ezen felül is sápot szedsz, véged. A rablógazdaságnak is megvan a maga betyárbecsülete. Nem mondhatom a nagy érdemült a mostani állapotokkal. Tény, hogy a kormány sajtó gépezete jelenleg valóban úgy megy, mint a gőzmozdony, abból is a jobb fajta, ha papírpénzzel fűtik. A teljes pályás dominanciának ára van, és elsősorban nem is a munkatársak bérezésére gondolok, az szimplán csak nem szerény, de még az a legkisebb kiadási tétel, igazából az kerül benne sokba, hogy milliárdos tételek tűnnek el hanyag, hűtlen kezelés, előnytelen szerződések miatt, vagy egyszerűen engedély nélkül kötnek üzleteket, ilyen volt a TV2 10 millió eurós volt közvetítési jogvásárlása. A népszerűség pedig nem nő, a flotta fenyegetően és impozánsan nyomul ugyan a semmiből a semmibe, de maximum két csomó sebességgel körülötte a független kis egységek valósággal cikáznak, egy tutaj vagy egy tolóhajó is állva hagyja a mai kormányflottát, borzalmasan alacsony a hatékonysága. Mondjuk ez a centralizálás után is így marad majd, mert az egy dolog, hogy most már minden vidéki napilapot meg fognak venni szegény kollégák, szegény olvasók, tehát mindegyik teljesen egyformán fog kinézni, amint azt az eddigi gyakorlat már megmutatta, de ez nem változtat majd azon, hogy ember nem fogja elhinni, amit benne írnak, főleg, hogy betűazonosan fogják ismételni az M1 és az MTI híreit. Az lesz benne, ami a tévében, rádióban. Eszembe jut erről egy régi szovjet vicc. Szása László a kisfiára. Szásainka, nesze, itt van 4 Uber. Lemész az újságoshoz. Hozol nekem egy Pravdát. Édesanyádnak egy Rabotnyicát. Nővérednek egy Komszomolszkája Pravdát. Magadnak egy Pianyeszkája Pravdát. Fontos, hogy a proletár család informálódjon a világ dolgaival. Szásenyka 5 perc múlva visszajön öves kézzel. Papa, találkoztam a mamával a lépcsőházban, elszedte a 4 rubelt, azt mondta, nem hazadolunk, a hírek benne vannak a rádióban is. Szásenyka, ez baj. Akkor itt van 3 rubel. Hozol nekem Pravdát? Nővérednek Komszomolszkája Pravdát? Magadnak Pianyeszkája Pravdát? Édesanyám meg törbe a fenekét a rádióval. Na, igen. Nos igen, a centralizált sajtónak ilyenek az előnyei, ha mindennek ugyanaz lesz a tartalma, tényleg okosabb az elektronikus médiát támogatni, a tévé és rádió ugyanis felsérti adott esetben a hírfogyasztó végbelét, így nem fog a toaletben kikötni, szemben a print formátumokkal. Na jó, de mi lesz az az ugyanaz, ami mindenben lesz? Interpoláljunk, következtessünk, tekintsük a mai helyzetet, ahogy Kölcsei mondaná messze jövendővel, komolyan ves összre jelenkort, mindjárt kivilágul. A haza ugyan nem derül fényre, sőt, a haza kicsit sem fog derülni, de nem is az a célja a kormány médiának. Hát akkor először is, lesz benne kulturális forradalom, ugyanis a kezdős lapajok életük végéig nem fognak belényugodni, hogy nem ők találták fel a sajtót és másokat, tehetségük okán még mindig olvasnak az emberek. Ezen tényleg csak a könyvégetés segít majd. A mai magyar idők csodálatos iránymutató jegyzetet közöl Pilhár György tollából, vagy más testrészéből, mely a 84 éves Moldova Györgyöt nevezgeti elmebetegnek. Az egy dolog, hogy Moldova valóban Lajon Kádár Jánosért, ezt a rajongását én magam nem osztom, ám de a lábujjaival, különösebb odafigyelés nélkül, ebben az életkorban is képes lenne leírni a pályáról a Magyar Idők teljes szerkesztőségét. Olyan lenne ez a párviadal, csak nem kérdődásról, mert Moldovának több esze van, mint a gyaloggalopban Artur és a sötét lovak küzdelme, leharapom többől mind a két lábot.
Akkor lássunk még tartalmat. A külpol jön majd az MTI-ből, a belpol a kormány.hu-ról, az is MTI, csak keresztbe fedik egymást a közlemények. Legyen még egy kis kultúra, bemutatjuk Szakács Árpádot, a fogadatlan prókátorok kamarájának elnökét, aki a hétvégén magas tanulmányban védte meg Tóth Verát a könnyezenében uralkodó balliberális diktatúrától. Úgy osztogatta a csapásokat, miként a már említett sötét lovag, kár, hogy Tóth Vera kikérte magának, külön nyilatkozatban határolódott el. Okos propagandista azonban nem egy áldozatot véd, van neki tartalékja is. Szakács doktor védelmébe vette Fánka Délit is, aki már nem utasította el az oltalmazó jobbot. Támadta viszont a Pilvakert, Flóor Tomit, meg a 30Y-t, mivel szerinte ezek az előadók szocialisták. Ezzel maguk az előadók is kicsit megütközve értesülhettek, legalábbis lefogadom, hogy idejük nagy részét nem pont a tőke tanulmányozása tölti ki, és nehezen tennének vizsgát a Szovjetunió kommunista bolsevik pártjának történetéből, sőt, Sztálin elvtárs nyelvtudományai tanulmányait sem biztos, hogy olvasták. A nyelvtudományok legnagyobb élő szakértője különben is Szakács úr, amit ő a nyelvével tud, nem tudja senki más, nem is érte meg más. Mondjuk tőle sem. Szóval, akkor legyen a szupermédiumban liberál bolsevista diktatúra, anélkül tapottat sem, legyen némi genderezés, jelentsen ez akármit, migránsok minden sarokban és egy kis tudomány idézőjelben. Ide fog majd kelleni az álhír sajtó annektálása, nem mintha az álhírlapok olyan nagyon tiltakoznának ez ellen, a legtöbbjüknél a kormány oldalára állás már csak egy létező állapot vállalása volna. Akkor lássunk címeket. 108 elgondolkoztató mondat Attila királytól, a hatalomból, a nemzetből. Megjelent magyarokvagyunk.com-on. Hát a gondolatok vannak olyan magvasak, mint az Olavec Nóra összes, csak párat emelnék ki a szebbjéből. Aki bohócként viselkedik, azt bohócként kezelik. Fent, igaz? Ismerd meg őseid, tiszteld őket, és légy méltó hozzájuk. Luke, én vagyok az apád. Légy az Isten munkatársa. És ki lesz a főnökünk? A célba lövésnél a célpontra kell összpontosítani. Basszus, eddig azt hittem a heti lottószámokra. A jövő alapja az egészséges nagy család. És a hunok egész Európában mindenhol piszok nagy családokat alapítottak, akár akarták ezt a menyasszonyok, akár nem. Sáros csizmával ne lépj a házba. Jutába szabad? A nyilat szeles időben nem úgy használjuk, mint szélcsendben. Sőt, nem is nyereg, mert nem ülünk bele. Nem folytatom a hun király bölcsességeit, magasan szántanak, melyen szárnyalnak. Azt azért megkérdezném, hogy milyen nyelven maradtak a magyarok agyunkban ezek a sziporkák. Ugyanis a hun nyelvből összesen három szót ismerünk, annyi maradt ránk, abból is kettő szláv. Ja, meg az iszfaháni kódex ismer 600-at, csak az a baj, miszerint az iszfaháni kódexet még senki nem látta, mert nem létezik, és a benne lévő állítólagos hun-magyar szószetet első megjelenése most nem viccelek. Egy gyermekeknek szánt kifestőkönyv függelékében történt. Az eredetit nem lehet megtekinteni, mert aki meglátja, menten megvakul és elnyeli a föld. Jó. A történelem megvan, lássunk egy kis orvostant, szintén az álhírlapok világából. Cím. Agyvelőevő oltóanyagokkal tömhetik a világ lakosságát. Agenda 21 protokoll. Világtitkai. Ez így tökéletes. Ez lehet így, hogy van. Senki meg ne húzza. Agyvelőevő oltóanyag. És a világtitkai szerkesztőségében próbálták ki a jelek szerint. De nem sokára. Országosan is bevezetik majd.